hölgyeim és uraim, mivel ez egy retrospektív, azaz visszatekintő kiállítás, engedjék meg, hogy én is felidézzek 3 emléket Tóth Csabával kapcsolatban. 440-450 évvel ezelőtt történt, amikor 1986-ban vagy 7-ben találkoztunk a megyei tanács kulturális osztályán. Én arra kértem őt, mint fiatal oktató, hogy tervezze meg a Jelentkező című egyetemi főiskolai folyóiratnak a borítóját. Csaba megtervezte, és én elájultam. Nézzék meg majd ezen az oldalon lévő képeket, tehát a korábbi korszakában, ugye a nagy festőknek, Picasso, Tóth Csaba és mások különböző korszakaik vannak. Csabának is volt egy olyan korszaka, amelyet még inkább az absztrakt művek jellemeztek, akció dolgok jellemeztek, stb. És ennek a jegyében egy olyan rendkívül szabad, vidám, jókedvű borítót tervezett, hogy az volt az érzésem, hogy ez nem csak annak az évnek vagy évtizednek, hanem kis túlzással, de az örök. Szóval, hogy nem megy ki a divatból, ha nem is használom most ezt a szót még, hogy örökkévaló, de hogy nem megy ki a divatból. Eltelt 10-20 év, vagy 200, ki tudja, és irodalom tankönyveket írtam. Az irodalom tankönyveimben próbáltam egy újfajta szemléletet, mégpedig a vizualitást behozni, és miközben mi egy helyen dolgoztunk már, akkor másfél évtizede körülbelül a tanárképző főiskolán, amely lassan egyetemmé vált, és hát a folyosón minden héten többször szoktunk találkozni, beszélgetni, szót váltani, aztán jó barátságot ápolunk egymással. Írom a tankönyveket, és ugye Parti Nagy Lajos, Kovács András Ferenc, Orbán Ottó, akik átírták régi költők, Arany János, József Attila és mások verseit, és analógiát kerestem a képzőművészetben, hogy kell nekem néhány olyan festmény, amelyet a könyvbe be tudok tenni, hogy íme nem csak az irodalomban fordul az elő, hogy régi műveket elővesznek és új kontextusba helyezik őket, mint például mondjuk egy másikat, Márai Sándor, aki azt mondja, hogy a szózatot át kell írnunk, mikor emigrációba vonul, az elbetűt el lehet hagyni. A nagyvilágon kívül nincsen számodra hely. Egy betű és egészen más ellenkező jelentés jön létre, hogy a többieket ne is idézzem, vagy mondjuk még egyet, akkor az szintén a szózathoz kapcsolódva Parti Nagy Lajostól így fejezi be a versét, itt élnet hal. Mindannyian tudjuk, hogy mi a vers igazi befejezése. Most ilyet kerestem, és higgyék el, a világban is körülnéztem, amennyire képességeimből adódik, de egy ilyen művészt találtam a világon, és az ott ül a szomszéd szobában. Akinek az a mániája, hogy létező festményekre ráfirkál mindenféle szövegeket, és új jelentéseket ad nekik. Katartikus volt a felismerés számomra, és akkor mindjárt elkértem Csabától néhány festménytől az engedélyt, hogy betehessem a tankönyvembe, és azóta sem találkoztam ilyen művésszel. Az az érdekes, hogy ő ezt vagy 3 évtizedet csinálja, de utánozhatatlan. Annak ellenére, hogy úgy tűnik, hogy relatíve könnyen lehetne, minden tisztességes művész tud festeni, rajzolni, nem ilyen minőségben, de mégiscsak valami hasonló, de mégiscsak rá kell, a nagy dolgok mindig utánozhatatlan. És Csaba művészete a nagy dolgok közé tartozik. És a harmadik röpke, de fontos, annál fontosabb, és Csaba és a közös barátságunk és munkánk szempontjából még fontosabb, az néhány éve, 3-4-5 év alatt zajlik. Csaba hihetetlen, grandiózus könyveinek a szerkesztője lehettem, és a Savaria University Press révén kiadója. De az első könyvét, amely ott lent a Sziklás Madonnáról szóló 600 valány oldalast, azt minden betűről betűre én szerkesztettem, tehát mondhat, feleségem is előolvasta, javította a Csaba kérésére, akik kollégák voltak korábban a művészetiben, és én betűről vetszőről, és persze a másik könyvét és a Leonardo tanulmányokat. Szóval egészen hihetetlen lenyűgözött 2 dolog, az hihetetlen alapossága, az egész látásmódjának a grandiozitása, és főképpen az, hogy ő azt meri mondani egy Szépművészeti Múzeumban lévő festményről, hogy ezt barátaim Leonardo csinálta, csak eddig nem vettétek észre. Én sem hittem el neki, évetig nem hittem el, mikor a könyvét szerkesztettem, és 120 oldalon keresztül értekezik erről a kérdésről, azt mondtam neki a végén, Csaba, meggyőztél.
Ha nincs igazad, akkor is óriási, amit csináltál. Az a fantasztikus elhatározás, hogy egy új gondolat, egy 16 vagy 17 festménye van Leonardo-nak, gondoljunk bele összesen, abból a fele nincs befejezve, vagy talán még több. És csak azt mondja, tehát ilyen radikálisan új kijelentést tenni a tudományban, ez hát 100 évenként nem sokaknak sikerül. Úgyhogy engedjék meg, hogy én írtam egy kis szöveget, és most ezt szeretném felolvasni az emlékezésből és a retrospektivitásból. Akkor ennyi, és hadd olvassam fel ezt a kis eszét szeretettel ajánlva Csabának. Az a címe, hogy a romlás lassítása. Tóth Csaba Küldetés című retrospektív kiállítása elé motto, Kierkegaardtól való. Az ismétlés transzcendens volt, és az is marad. Jó lenne erről egy másfél órás előadást tartani, de erre most nincs időnk. De hát akkor a megnyitó szövege. Bizonyos, hogy az ember mindig szabad szeretett volna lenni. Bizonyos, hogy az ember mindig szabad szeretett volna lenni. Tóth Csaba messzességeket szemközelbe exponáló festészete bő 3 évtizede látszólag egyszerű eszközökkel dolgozik. Monokrom színezéssel, leginkább négyzet alakúra szerkesztett álmokkal, közepes vagy annál is nagyobb méretekkel. Ám ha csak a legegyszerűbb lehetőséget nézzük, akkor is minimálisan 3 jelentés réteget vetít egymásra vásznain az alkotó. Először megidéz bennünk egy már akár több évszázada keletkezett festmény, amelyre ráír egy vagy néhány szót latinul. A 2 réteg, 2 művészi látás és kifejezésmód. A szövegszerűség és a vizualitás már is erősen reflektálnak egymásra. A reflexió generálja a 3. réteget, a kész, idézőjelben megírt, átírt, ráírt képet. Zárójel, sajnos nincs megfelelő szó a nyelvünkben arra, amit Tóth Csaba tesz a korábbi festményekkel. Amikor az irodalomkönyvet írtam, akkor sem találtam, mert az irodalomtudományban nyelvrontásnak szokták nevezni, de hát nem lehet azt mondani, hogy képrontás, teljesen másról van szó. Tehát amikor átírják a régi szövegeket, így szoktuk írni. Tehát nincs megfelelő szó a megírás, átírás, ráírásra, amelyet itt láthatunk. Tehát amely előtt majd biztosan megáll a kíváncsi tekintet, mert rögvest észleli, hogy ezeket a képeket nem csak nézni kell, hanem olvasni is. Azaz a továbbiakban a látás és az olvasás teremtette gondolatokat és érzéseket vetítjük egymásra magunkban, és fűzünk hozzájuk sokféle újabb önreflexiót, miközben kavarognak bennünk a szerteágazó, végül aztán majd talán mégis egyfelé tartó asszociációk. A négyzet alakúra szerkesztéssel festőnk bátran újra komponálja Leonardo, Csontvárit, Szőnyit, a fél Nagybányát, Bröggelt, Cezánt és mindenkit, akivel csak találkozik sajátos szellemi, művészeti utazása során. Belegyömöszöli őket egy általa kreált, zárt formába, azaz lényegében áthívja őket a saját világában. Ezzel nem csak fest, mint ahogyan egy festő festeni szokott, hanem újraértelmezi, sőt, radikálisan új kontextusba, új összefüggésrendszerbe helyezi a festészet egész történetét. Ehhez nem kis bátorság kell, de talán éppen ettől a bátorságvállalástól lesz olyan nyugtalanító eme módszer. Ezért lesznek Tóth Csaba képei a vásznon első látásra mutatott, stilizált harmóniájuk ellenére a vászon mögötti belső izzástól, a földtől kissé elemelkedők. Az alkotó ugyanis tudja, hogy kisebb dolgokban nem igen érdemes belekeverednünk rövidke itt létünk során, mint a József Attilai határolt végtelennel való párbeszédben. És mivel hogy a feldolgozandó anyag, azaz a festészet története és az újraértelmezés feladata is végtelen, ezért van még teendő 1-2 évszázadig a művész számára akkor is, ha csak a legjobbát festi, írja újra a már létezőnek. Persze, mert hogy ez egy szelekció is, hogy miket fest újra Csaba, azt ki kell érdemelni. Ha az kell az újraértelmezéshez, akkor Tóth Csaba kegyetlenül levág 1-2 darabot az eredetiből innen-onnan, hogy beleférjen az ő négyszögletűen kerek világába, a tisztelet Lázár Emléknek. Neki azért kell az egész, mint Adinak, hogy darabokra törje, és aztán újra összerakja úgy, ahogyan végül is mindannyian erre az egészre vágyunk életünk során, és miközben gyalogolunk feléje, általában elnevezzük boldogságnak.
Az avantgárdtól, a szürrealizmusról, az akcionizmustól indulva jutott el az alkotó egyfajta bizonyossághoz. Szerinte igenis megtalálható az út, amelynek végén ott áll a maga teljességet idéző megközelíthetetlenségében, alaktalanságában, megformázhatatlanságában és mégis bizonyosságában maga az Isten. Vagy legalább a megváltó, aki talán nem más, mint a rendíthetetlen hit tárgyasult megtestesülése. Tóth Csaba réseket tágító, ajtókat feszítő, távlatokat nyitó festészete el tudja hitetni velünk, hogy ez a megtalálási folyamat vizuális eszközökkel megragadható, ábrázolható, másoknak elmondható és átadható. Ahogy a költők tollal, a zenészek gordonkával és zongorával meg doppergéssel, úgy ő ecsettel szelídíti meg a mindenséget. És abból a másik birodalomból, a szavakéból is idején lesz néhány súlyosabbat, csak hogy közelebb érezhessük magunkat az elérhetetlen bizonyossághoz. Csalóka reménye ez, tudja ő is, mint ahogy Arany János óta mindannyian tudjuk, hogy a bizonyosság soha el nem érhető. De ezzel együtt azt is tudjuk, hogy még sincs más dolgunk itt a Földön, mint hogy ennek ellenére, eme tudat ellenére, eme tudás ellenére hozzá a bizonyossághoz próbáljunk közelíteni. Kottával, kalapáccsal, vésővel, ecsettel, filmkockákkal és szavak átláthatatlan erdejével. Olyan jelsűrítmények ezek a képek, amelyek a maguk vizualitását némi verbalitással kiegészítve összetettebben fogalmaznak, mint azok a festmények, amelyek nincsenek megszentelve írással, nagy íven. Tóth Csaba írás jelei segítségével ugyanis a régi festmények megszólalnak. Az alkotó ezzel új dimenziót épít bele az ő saját világába, képei, mintha hirtelenjében háromdimenzióssá válnának, kinyílnának, amikor megszólalnak az ő mindenség betűi, mindenség szavai által. Ne feledjük, hogy a betű maga is kép volt egykor, és évezredek alatt vált olyan elvonatkoztatássá, amely már nem kötődik közvetlenül az által elbeszélt valósághoz. A betű elemi részecskéire bontotta szét a világot, s annak minden jelentését, miközben elveszítette saját képi jelentés mezejét. A nyelv a metaforákban, metonimiákban és a szinesztéziákban, hasonlatokban képes visszanyerni ezt a régi tulajdonságát, a képszerűséget. Ha a hieroglifákra gondolunk, akkor világosan látható a figurák közvetlen jelentéstől való elszakadásának folyamata. Tóth Csaba ide megy vissza, ezekbe a mély rétegekbe, kép és szöveg vegyítésével úgy szakralizálja közvetlen és tágabb környezetünket emberhez méltóvá, hogy kedvünk kerekedik felemelkedni az ember által még nem járható magasságokban. Olyanokba, ahol a jóság, a szeretet, a nyugalom, a békesség lakozik. Mint egyének ugyanis hiába szeretjük ezeket, ha mint emberiség még nem érdemeljük meg őket. Ezek a grandiózus festmények azonban arra biztatnak bennünket, hogy egyszer majd igenis elérhetjük és megtarthatjuk őket, hogy egyszer majd bizonyosan eljön közénk a nyugalom, a békesség, a szeretet. Vagy maga a kegyelem, mely Pál apostol óta tudva levőleg nem azért, aki akarja, sem azért, aki fut, hanem a könyörülő Isten. Amikor Ottlik Géza 70. születésnapjára Eszterházy Péter 1982-ben mintegy 250 óra alatt lemásolta az Iskola határon című regényt, amely a szerzője szerint nem szól valamiről, hanem maga valami, ezek a képek sem szólnak valamiről, hanem maguk a valamik, amelyek az emberi lényeg legfontosabb sűrítményét őrzik. Szóval eme regénynek a struktúráját ez a Pál apostoli mondat, nem azért, aki akarja, sem azért, aki fut, hanem a könyörülő Istené struktúrája. Szenteli meg csodálatos tisztelgő gesztusával, tehát az író csodálatos tisztelgő gesztusával egyben olvashatatlanná tette a regényt, amikor lemásolta egymásra írva a sorokat Eszterházy Péter. Képpé változtatta a közel 500 oldalnyi szöveget, miközben a másoló szubjektum kivonta a szövegből az idődimenziót azzal, hogy lemásolta, megszüntette a cselekmény belső és az olvasás külső idejét, aközben képpé objektiválta a regényt, képként pedig formálisan egyetlen másodperc alatt be tudjuk fogadni, akár csak egy festményt. Tóth Csaba éppen ellenkező irányú gesztusaival teszi olvashatóvá idézőjelben a már létező festményeket. Szöveg fragmentumaival kibontja
Talán szebb, pontosabb és méltóbb lenne így. Ki imádkozza a jelentéseket a klasszikus képekből. Másképpen szólva, visszafelé írja meg a valóságot, vagy még szebben szólva és méltóbban, visszafelé írja meg a természetes történetet. Ezért egyetlen pillanat helyett legalább tucatnyi pillanatot, akár perceket is el kell töltenünk egy kép előtt, bizonyíték erre az, amikor önök bejöttek és percekig jártak körbe, és most is ezt fogják tenni, hiszen a szöveget is meg kell értenünk, nem csak a látványt befogadnunk, hanem a szöveges képeknél. A művész az újrafestett képekre rajzolt betűk, szavak segítségével, talán mondhatjuk, hogy az átszövegesítéssel végül is kibontja a képekből a jelentést és az időt. Egyértelműsíti vizuális sugallataikat a szavak segítségével. Szelíd erőszakkal kényszeríti a szemlélőt arra, hogy ne csak nézzen, hanem lásson, sőt, olvasson és értelmezzen is a múltat, a jelent és a jövendőt, a festőt, a világot és benne önmagát. A kezek pedig a hatalmas angyalkezek, Krisztus kezek, emberkezek, melyek sorsunkat igazítják, kecses mozdulásaikkal, bizonyosságot dajkáló tartásukkal ránk figyelnek. Mondanám, szinte néznek bennünket ezek a kezek. Kezdeteket és végzeteket, végességet és végtelenséget védkeznek, úgy vigyázzák ezt a csodálatos, Tóth Csaba teremtette világot, amely még mindig 100 év után is és 2000 év után is őrzi az ember szépbe szőtt hitét, amiképpen a nagy bibliás ember Ady Endre mondja. Oly szomorú embernek lenni, és szörnyűek az állathős igék, és a csillagszóró éjszakák ma sem engedik feledtetni az ember szépbe szőtt hitét, és akik még vagytok őrzőn, árván, őrzők, vigyázzatok a strácsán, hint és az őrzők közt. Most, amikor ismét, mint akkor, minden elveszni látszik, amikor háborúk sokasága indul újra a Földön, és nem ereszt megbékélni a gyűlölség, és gyakorta úgy érezzük, más feladatunk már nem is adatik majd a jövőben ezen a Földön, mint a romlás lassítása, akkor nézzük meg a Tóth Csaba képeken csillanó fények rezdüléseit. Nézzük meg az itt látható emberek hittől fénylő arcát, szembesülésüket a mindenséggel, és érezzük meg az emberi voltuk méltóságára való katartikus ráismerés felemelő gesztusait. Lássuk meg a saját maguk legyőzhetetlenségében való hit megnyilvánulásait ezeken a réges-régi, olykor több évszázados arcokon, a tekintetek mélységében megbúvó alázatot, amit egy nagy festő, egy igazán nagy művész ecsettje és szövegtörmelékei segítségével kilépnek az időből, és párbeszédbe elegyednek velünk. Nézve nézzük, látva lássuk őket. Beszélgessünk velük, és reménykedjünk. Köszönöm.